Sziasztok! Itt van mellettem Davex. Hello, hello, ciao, ciao. Nem azt mondtad ezzel nekem, hogy megváltoztatod a csatorna nevét? Igen, gameplay csatira. Mert én nagyjából csak gameplayeket fogok feltölteni. Egy alakulok. Ja, és azt mondta, hogy most már nem Six Seven-nek kell hívjam, hanem Csatinak. Gyere! Jó, belőttem. Az előbb találtam egy nagyon-nagyon fura bugot. Hogyha sárga fűre lépsz, akkor kibasznak az egész világból. Igen, hát Lépjetek sárga fűre. kiesett a világból. Ne lépjetek ebbe a játékba sárga fűre, mert akkor kibasznak. Hát nem kibasznak, beszélj csúnya, hanem kiesel a világból. Ja, bocsánat, családbarát. Családbarát. Na, miért nem bírom felvenni? Bagos. Jaj, de mekkora bug. Bagos, érted? Bugos. Jó, let's go, szín! Let's go, Rén. Rén. Mi az a Rén? Ne lökjél már! Mióta van az a fogalom, hogy Rén a szén helyett? Reméljük amúgy, hogy mi olyanok leszünk, mint a Game Commando, hogy mi is barátok leszünk, meg ilyesmi. És akkor együtt videóink. Aha, ki kéne szabadítani a gyereket, és utána megint megkeresni ezt a chestet. Én egyedül kiszabadítom, csak kéne egy spear. Tényleg? Spear kell? Én egy spearrel ki tudom szabadítani. Na hát akkor keresünk Spear, gyere. Ott egy chest is már, én látok. A Federnél tudunk kapni, először kéne szerezni nyullában. Itt egy chest, nincs kell chest. Én találtam egy chestet. Kínos, én az nyitva. Gódex, az is jó. Gódex. Nekem Gódex jött. Tartta a speart vagy a goodseket. Nem, csak Gódexet. Bandage! Azelőtt már játszottunk, elképzeljétek, kerestünk bandage-et, azt nem találtunk. Azt kiléptünk mind a ketten, mert feladtuk. Igen. De most újra próbálkozunk. Igen. Most legalább van bandage-ünk. Ja, vészedétes ütére nálam lesz a bandage-em. Jó. Ha te halsz meg, akkor te éleszed fel magad. Hogyan? Hogy? Miért? Megint kiestél a világból? Nem. Szerencsére most nem találtam sárga A üveget. nullába meg nekem, mert tudod, úgyis kell spearre. Yeah! Segítek. Gyere, adott? Nem adott fel, tehát gyere, keressünk még. Ott van szén! És egy parkos is. Ne törődj vele. Jó! Hozd el, kérlek. This is me rolling. The hate is such a got gets me one. Találok még tesztet. Maradhatunk ki, mert az első éjszakán még a tábort is az. Igen. Még csak szombat reggel van. Hol vagy? Milyen szombat? Vasárnap? Basz! Belesétáltam Te megyek össze. Rendesen belesétáltam a kultiszokba. Eskü, rendes Találtam mikrót! Mikrót talál a gyerek, csak az már nem működik, nem tudom vele kaját melegíteni. Futás! Fiúk, ez Olint találtam! Hello! Gyere, most futásra haza! Most futás De találtam mindkekszenet! Most futás a haza! Gyere, most futás a haza! Jövök. Az anyádat, én beszartam. És látod a villogó fényeket? Nem. Aha, most már igen. Nézd, mit kaptam!
Azaz! Add ide a mikrót, add ide a mikrót, add ide. Add ide a mikrót. Kéne ötva. Nekem jobb hagyjad. Te szeded, én vágom. Tessék. Vedd fel. És tedd be ide. Csak nekem még nincsen gútszekem. Nem baj. Holnap. Én már? Nem, már nem találom a banifútot. De nekem van itthon egy, csak az az enyém, mert hogy legyen spearünk. Vagy. Bakker upgrade-oltam a crafting bench-et. De Nem az kellett. Ja, azt hittem a térképre kell. Nem. Nálad van izé, Banifút. nálad van a farkas. Jó, Misi, van spearünk, mehetjük a gyerekért. Csak hol van a Jövök. hol a gyerek? Ez mi? Ez a labirintus. Ez. Ja. Ah. Mi van? Majdnem meghaltam. Hazamegyek, sütök egy kis kaját, hogy egyek. Találtam bankot. Itt meg itt a gyerek. Bank meg gyerek. Jövök mindjárt. Craftol le egy izét mappot. Én harcolok egy farkasra. Nem adott izét. Váltat. Jó közölén. Az mindig jó. Én már találtam egyet. Oké, akkor szedek fát. És Tényleg akkor... fiú közölén. Van 2 fiú közölénünk. Meg van egy bandage-ünk is. Van térképünk. Micsoda? Van térképünk. Hát legyen. Én megvárlak, még megnézd a mappot, hol vagyok? Jövök most már. Hol van a gyerek? Gyere be ide! Gyere ide, ahol én vagyok, és megmutatom a fix itt a gyerek. Hoppá, ez a második gyerek. Az első gyereket fel se szabadítottuk, közben már itt a második. A helye, ami a geci. És itt van egy csomó fa, és itt egy wolfpelt neked. Jó, vidd haza. Ó, egy új hely, hello. Neked a második. Bre. Az igen. Ez a második. Te. Mi? Ez a második. Nem az első. Azt mondom, húzzunk haza. Húzzunk haza. Fiú közöli. Fiú közöli. Gyere már. Mindjárt jövök. Most. Nem lesz bajom. Shoot. Izé. Na. You are hungry. Te éhes vagy? Én nem. Csak az leszek. Itt még van egy hús. Misi megtaláltam a ketreces helyet. Okés. Én elkezdem izélni a báziskörbe venni. A vasat, kell szedjük a vasat. Hol vagy? Találtam medkitet! Gyere már haza! Gyűjtögetek még, nyugi. Jó, nem az én bőrömet fogsz halni. Brok, nem, meg Nem. a blocks. A kepkát, Istenem! Mi kell kepkát?
léptet ember, mi a fasz? Misi, ugye van otthon kaja? Van. De szarult ütött betegkedni. Idei 3. Kinyitottak az izék. Mindjárt jövök, csak előtt ne legyek eszek. Misi, nézd meg, mit találtam. Újra fogsz örülni. Gyere, milyen cuccokat találtam. Megvan az első tiketünk. Egy tiket. Drop. Ja. Hát már lesz a szart. Hát már le? Na végre. Már a basketball. Hopp. És jövök én Hopp. is majd veled. Hopp. Hopp. Misi, nincs itthon kajánk. De van. Hopp. Hopp. Menjél már, na. Nem hiszem, hogy milyen bafék vagyok már. Jövök én a kosárra, jól vagyok. Én ebben vagyok jó. Menjél már. Menj rá. Menj rá, na. Isten. Már nem kaptam tiketet. Ez a legjobb játék. Air rifle. Anyád. És most nem kapunk tiket. Ne éhezek. Jó, most bocsi, de muszáj. Hú. Ripa, az is jó valamire. Nem áll, tépézett előlem a hús. Csinál. Mit csinálsz? Úgy csinálj! Várj. Megkaptuk a tiketet. Gyere. Ja, még ennél kell nyerni egyet. Jó, egy megvan. Megcsináltam. Jó, menjünk. Gyere. Egyszer menjünk be. Megizéled a hamlokon, még elfáradtál volna, amikor lelejtünk izzadva ember. Ott a ír. Na jó, én Vámpíros. itt fogok meghalni, mert I am hungry. Majd akkor hozlak. De engedj, hogy én is nyissam ki. Egy perc. Jutottam. Pósod! Cukrocsalma. Gyere erre. Ez egy zsákóca. Hol vagy? Én már indultam a jó irányba. Ja, jó, akkor jövök én is. Te? A rám... Micsoda? Zsák utcába találtam a rem. Felé kell menni. Erre. Itt vagyok. Mindjárt a végén. Erre. Arra. Én kiugolok. Erre kell menni. Na, itt merre. Jaj, kurva alfa volt. Kész vagyok. Én még nem. Én meg fogok halni. Anyád! Én is kész vagyok. De már! Segíts, I'm starving. Oh. Én is kaptam egy ilyen burning cuccot. Várjál, gyorsan kinyitom ezt a szart. Ember, ez mi?
Punching blade, take. Ott mész. Oda még. Én meg haza enni. De nincs otthon kaja. Most már lesz. Én nem farmolni kaját. Nyek. Most már tényleg meg kéne menteni a izét. Várj ide! Az igaz, feltaláltam a húst. Ott egy hús, edd meg majd. Ölök a nyulat. 8 igen. Jó. Hús. Jó. Találtál vasat? Aj, de még mennyit? Dávid, alakul a bázis. Vagy Davex. Oké. Misi, nem fogod elhinni, milyen büszke rám, ha hazaérek. Mi? Majd meglátod, mivel térek haza. Én remélem sok passal. Hát, majd meglátod. Már nekünk most vaska, hogy körbe tudjuk venni a bázist, és könnyebben tudjuk megcsinálni. Leölni a kultiszokat. De a Cultist King még mindig benn van, és még egyszer se győztük le. Ja, de hát ahhoz még hallod, én amúgy a kultiszti tartogatok 50 Bounty Blade-et. Micsodát? Ezt a Batman bumerángot. Boomerang, mennyi van belőle? Nekem 80 van belőle. Te már használtál párhat? A missing child! Bro, a második gyerek. Igen, mert az első Mit sem meg az első, tesó? Az első Csak nincs meg az első. Na, mivel tértél haza? Mivel tértél haza? Mivel tértél haza? Ezzel a sok kajából. Piramis. Kéne vas, hozzá vasat, mert nekünk kell a vas. Na, gyere vissza. Ennyi kaja most egy darabig elég lesz. És szedni kéne amúgy fát a távol elérni a level 5-öt mindjárt. Hát jó, hát majd mindjárt. Amúgy minden gázolajat tettem meg szenet. Az igen. Na gyerünk, próbáljuk meg. Most nem lesznek olyan sokan, Jugi. Elszkippelem ezt a szart. És belevágunk a becsóba. Amúgy itten könnyebb. Húzz innen. Ide jött 200, aztán is ment. Gyere! Gyere, kultis szar! Gyere le! Gyere! Nem a faszadom, nem gyertyá. Nem lehet a izeletelni. Üzve. Oda? Nem. Akkor tartsam meg. Hol mentél? Miért mentél el? Majd meglátod. Misi Hunter írt! 3 sávba. Ja, az biztos csak a videó belül, a live-ból. Igen. Hogy vicces. Bocs, hogy a második gyereket hoztam haza. Az is jó, nem mint a semmi. Még megy a videó? Már egy 20 perces. Az már szép.
Gondolj vele, el fogunk jutni egy óráig is. Most akarom megállítani. Ott is van. Mert srácok, elértük a 6 napot, level 5-ös tábortűz. Tábortűz. Egy gyerek. A második gyerek. Az első nincsen meg. Az első nincsen meg. De köszönjük, hogy itt voltatok. Ő Davex volt, én Csati. Sziasztok! Sziasztok!